Most! Megyek vissza, mozog ki, mostogat, jó, menj rá! Hátokon meg is, hátok kontrából belevehetek kettő. Alá meg! Förgősen meg! Patrulósan, állok egy kettő. Üveszem a fejem, mostogatom. Jó, megkúzjál a testre. Akkor itt fönt van a ketem. Nehéz talán. Egy perc telt el. Mozog ki. Folyamatosan fönt a kezemben, amikor középen nagyon nyitok. Középen nagyon nyitok. Akivel nem így rakom a rész. Nagyon nyitott középen fúj. Kimegyek, akkor engedem a kezembe, még akkor sem nagyon. Így! Így van, tessék! Leszorítom, meg utána megyek, lezárom! Ha megyek balra, ha megyek jobbra! Végül van középen a pillanat. Idő! Kimegyek balra, a sarkokat soha nem rakom le. Sarkam, csak lábú megyek dolgozom. Lassú dolgok vannak, nagyon lassú. Ütőtávot, megyek, mostogatom, megyek be, ott! Lá, könnyű legyen a láb! Megyek, kiveszem a fejem, tukingolok, kikezdem a kezét! Sövök túltolva, bemegyek, pá! Nem fejem megyek előre, hanem kettővel, a fejem mindig fönt van! Úgyis kinyitok egyet! Szurkával jövök el, szurkákkal! Nem, jó, tessék! Egy elképzelés is, megyek tovább, valahol jobban át, jobban! Visszalépek is, igen! Egy perccel kell! Megyek, mondok ezeket! Így! Tessék, megmondott a végének is igény, jobb kezem is van, mozgok, folyamatosan tűz alatt, megy a bal, megy, bal. Idő! 6 perc van, pillanat. Hallott fel, és eljövök! Nem van, megy! Oké? Megálltad a kezed, beírtad, hogy menj a falét, pedig ez semmi nem volt, ez egy szúrterütétezés. Semmi, ez semmi előzőben. Most, rászámoltam az időt, 15 másodperc volt. Akkor a tessék neked is meg tudjuk állni, volt meg. Főleg megsebtem, hogy ott tudja ütni. Várj, és tírok ki a jobb, és elmegyek. Hadd! Ő is nyitva van, tessék ám, van rajta is hely, hogy kompletálja a gyorsaságával, a mozgásával. Egy perc telt el. Ilyen pontszerűtés nincs. Havas már! Menjél át este, nyugodtan!
Tényleg.